Szóval most néztük meg a Hotel Transzilvániát, és igen, ez a fej, ilyen fejeket váltott ki belőlünk. Kényecském. Mert ilyen fejeket vágott Dracula, ami kurva jó film van. Még egyszer. Cosplayelni való film, bazzeng. Szemüveg. Ja. Invisible Man. Akinek göndör vörös haja van. Kiderült. Igen. Igen, és Dracula tud rappelni, csak hogy tudjátok. Ebbe kéne akartam szállni volt, szerintem ezt Letöltjük. Töltjük kész halat. De ez a legjobb film. Vagy 20 000-szer meg fogjuk nézni, és kész. Megnézzük, meg. Meg, mert ez egy jó film. És ki a legjobb arc? Hát, Draku bácsi. Olyan izmos melkosod van. De ez a melyikosod? Érdekfeszítő tekintet. Amúgy nézd már meg Frankensteinnek milyen pólója van. Halálfejes kell. No, kell. Az a vicces, hogy megint olyat akarok cépézni, aki 2 méter magas, tehát Micsoda? Dracula 2 méter magas körülbelül, és olyat akarok cépézni, tehát És akkor mi van? Blah. I do not say blah. Amúgy mindjárt lemerül, vagy nem, érted? Nem. Nem sokáig. Na mindegy, igen, jó volt. Csá.